Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm Önöket ezen az estén a Tóvárosi Általános Iskolában. Köszöntöm a kedves szülőket, nagyszülőket, volt tanítványainkat, baráti társaságokat. Külön szeretettel köszöntöm megjelent nyugdíjas kollégáinkat és az alakulásától az iskola igazgatóját, 18 évig volt Kozárné Fehér Krisztinát szeretettel köszöntöm. És szintén köszöntöm Pokromenszki Lászlót, aki utána 18 évig volt az iskola igazgatója. És akkor most pedig, nem gazdátlanul, de engem biztat meg, amit még nem neveződik az új igazgató, az igazgatói feladatok ellátásával. És külön tisztelettel köszöntöm Mészáros Attilát, a Tóváros és Alsóváros önkormányzati képviselőjét, aki már több alkalommal is rövid idő alatt megtisztelte intézményünket. Legalább három dolog miatt vagyunk itt ilyenkor. Hosszú évek óta már sikerül megtartani, nem is kis létszámmal ezt a pedagógus szülőkarsalot. Hát először is azt, hogy kapcsolódjunk a téli ünnepkörhöz, és elbúcsúztassuk a teret is egy jó mulatsággal, itt hajnali, érezzük jól egymást. A másik célunk, amiért ezeket a rendezvényeket tartjuk, hogy a szülők és a pedagógusok, az osztályfőnökök együtt legyenek baráti beszélgetésen és kötetlen formában. A harmadik pedig, ami nagyon fontos számunkra, azzal, hogy önök megjelentek, támogatták iskolánkat, azzal, hogy megvásárolták a belépőt, illetve a támogatójegyet, és ezeket a bevételeket nyilván a rendezési költségen túl a gyerekek táboroztatására, jutalmazására, kirándulására költjük. Kérjük továbbra is támogassák iskolánkat, mással nem ezzel a rendezvényen. És átadnám pár szóban a képviselőknek a mikrofon, és utána Petrőnyi Marton könyvé pedig a házigazdája ennek a rendezvénynek, aki nevezi el. Utoljára még egy pillanatra csak a figyelmet kérni, a kollégáimnak meg szeretném most így köszönni mindjárt az elején azt, hogy ezt a feltételt tudják biztosítani, hiszen mi 4 óráig varázsoltuk ide ezt a környezetet, amit most itt önöknek látnak, és természetesen a mindenit majd még felépnek. Köszönöm szépen! Jó estét kívánok! Köszönöm szépen a meghívást kedvezményvezető asszonynak, és szeretném Székesfehérváron kormányzata nevében kifejezni azt az örömöt, mint a város legnagyobb általános iskolája, hogy rendkívül büszkék Székesfehérváron kormányzata arra a munkára, amit az itt dolgozó pedagógusok végeznek. És azt gondolom, hogy mi, mint önkormányzat, mi is tudjuk azt, amit önök tudnak, hogy gyermekei jó helyen vannak ebben az intézményben. És mint képviselő és mint önkormányzat is biztosítatom arról, hogy az intézmény pedig örököt, hogy mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy az intézmény kívülről és belülről is méltó legyen az itt végzett munkához. Én szeretnék gratulálni még egyszer a pedagógusoknak, az intézmény vezetőinek, és köszönöm szépen a munkát. Ma este pedig mindenkinek kellemes estét és jó szórakozást kívánok. Én is jó estét kívánok mindenkinek, és a mai esti programját szeretném ismertetni. Az első részben iskolánk tanulói és pedagógusai fogják önöket szórakoztatni. 18 óra 45-től a Deák Ferenc Kereskedelmi és Vendéglátó Szakképzőiskola pincér tanulói fogják a mai vacsorát felszolgálni. 20 órakor az X-faktor győztese Vastag Csaba lép a színpadra. Őt a Szalszai Viéra Tánciskola bemutatója követi. Az est folyamán a Talparávaló Cabriola együttes fogja szolgáltatni. A tombola sorsolásra 23 órakor sor kerülni. Tombola jegyeket 200 forintért lehet megvásárolni, a fődíj 30 ezer forint értékű médium utalvány. Az ajándéktárgyakat a szülői munkaközösségek ajánlották fel, melyeket ezúttal is szeretnék megköszönni.
sorszám a Gyöngy néptánc csoport fogja bemutatni. Iskolában magas színvonalú néptánc oktatásai. A Gyöngy néptánc csoport már számtalan városi és megyei fellépésen van túl. Előadásokban rámapizi táncokat láthatunk. A táncot betanította Cserk Ader Valet, akinek ezúttal szeretnék nagyon boldog névnapot kívánni, és az itt jelenlévő összes Bernadettnek. Thank you.
években folytatják a közös éneklést, amelynek eredménye a most következő produkció. Előadásokban egy népdalfeldolgozást Virtalan József Félek tőlem búvának, illetve Hofi Géza Lazítani című számát hallgatják.